Jó, faszán. Mikor megláttam ezt a szinti, rottyú lettem. Mindjárt rottyú lettem, mikor így megláttam. Sanyi, meglátsz ezt a szintit, rottyú lesz. Várjál, mikor bedug majd. Füstöl. Még ám nincsen meg beindítva. Még azt se tudjuk, hogy jó vagy nem. Na, kérem. Hoppá, rottyú lehetne itt egy süvesszál. Ez nem kell ide. Hülye, az idevaló volt. Ja. Az a test meg ide kéri a testet ide. Jó, a rottyú lettem. Az egy klaviatúra. Ezt a... Na. Aman. Beszakítja. Azt a csavózat megtanul. Gyere ki! Menjetek oda, szőnyegre. Gyere! Nem merek. Kopátok alapállásba. Mikor megláttam. De miért teszed oda fel? Ide bele kell lessen. Hova? Ide. De hova fogadod, Norbi? Oda. Nem basszom meg. Oda. Nem tudom, bele kell csúsznom. Itt jó. Süljetek már le! Most te ne törjük, már halljátok. Én nem akarom átadni, teszi. Tudjuk teljesen. 20 fejebb az egész. Így most szajton? Igen. Ami gyere már! Jó! Még Istenem, de... Jó. Elég a megcsoda. Nem. Egy csomó ölék bele, csak annyi, hogy éppen támasztom meg. Gyermekem. Hogyan készül? Gyerek, azért 5 óra hosszája általában neki. Mi lesz ebből, Norbi? Ebből bosszú. Keltetők. Jézus Isten, a fiatal fiú. Egy kicsit izgága. Ez fokizó. Itt az ő is. A floppy. Meg tudba. Floppy. Ez be van. Itt is egy üreszel, ez be átmegy oda, abba van ahol majd. Kértek meg ebből harmonika le. Ebből? Csak úgy csetteg madarra, ki figyelj meg a fákokból. De csak egy kis ragasztó. Kis manécéja. Hát, Elmondom, hogyan készül egy szintetizátor. Előtte meg kell inni 2 literes sört, 3 kattást. egy csomag dohány, Most mit csinálsz? és Ez a macska itt van, megvan. akkor neki lehet állni egy ilyen szintit szétszedni. Kiszó is közben. Na, van. Kicsit rárántottam a dolgokra. Ennyi csavart ki lehet hagyni nyugodtan bármikor, nem muszáj bele. Ez meg van egyébként is. Várjuk a vasba. Még erre visszatérünk. Te mit kontrázol? Valami cikk, jó? Jó, minden nem állt. Úgy, Ott a hely egyébként. Vagy ott látszik, hogy van egy hely. ez az állem, De jó lett volna az előbb ez az egyébként. így, de jó bizony. És akkor ez a test, Test? meg, Na, még csak van itt egy ilyen. azt Ennek tudom, az keresel, jön Meg ide. van egy ilyen. Floppy. Úristen, bezártam. Nem, Hol vadó? De? Ha? Rottyú lettél? Még bezártad? hát tudjuk, mikor meghallottam, hogy bezártam. Direkt mondtam, hogy itt a floppy még. Jó videóban van egy kis. Jó. Most ez így vagy úgy? Hát nem mindegy. Hát ez így. Így áll kézre.
Szerintem is. Most lesz belőle, mi lesz? Most lesz. Kiszék. Jó, mert plusz-minusz vagy mínusz-plusz. Nagyon. Mondott kezed. Hát ez így állt ide rá. Vagy így. Na meglássuk. Hát most ki kell nyissam. Basszátok meg azt a forró penykeit, kanyélét. Abin gyere már. De aztán Nem felszesz. megyek már. De már csak ez az egy kábel, már van, szóval meg a test. Az fölnyílik ez már így, nem? Be lehet adni. Nem bazd el a végére. Figyelj meg, most már 3 szólamba fog egyszerre számolni. Vagy egybe fő. Hát, lesz harmadika, meg BG. Kihajított, csak BX utána. Nem lesz jó. Összecsapják, sem nekem. Lobba a processzort helyére. Winchester-t rácsatlakoztassuk. Új. Várj, figyelj. Úgy. Lök ki oldalra. Aki a genyó. A genc múlva. Akit mondta. Miután 5-kor adom neki a domboknak. Van 3-4-10. Most vagyunk ott, hogy 3-4-10 körül. Már kezd a sör is kimenni a társa. Húgyni még nem voltam azóta. Menjünk le egy. Hát szerelni meg ordítottam itt a... Na, ba. Az benne hagyott. Az mondja, hogy a vonatkozat, nem már csak egy a faszom. Azért 2 már kész. Sépsőbb zsámok. Elég már Ide. csavar, nem? Ide. Sarkára. Ugye az fogja a lapot is. Nem jutottam, mutatod meg Tüle. Harmadikán mutatunk. Krisztián nem van. Látod, az a férst volt. Nincs zsámon. Megkapkodom. Hát behajgáljuk gyorsan, aztán kész van. Úgy kíváncsi vagyok rá. Nem csak én is. Hé, ezt valamelyikhez rögzít, izét tedd el. Tegyél egy csomót, aztán tedd el. Test az test, nem? Anyu. Nem mindegy, hogy vitt ki a bilit, vagy itt ki a bilit. Na, sűn mától itt lakik. Nincsen csavarjuk. Nincs. Közben nincs. Csak 2 szél. Lesz ebből faszom, nem szintén. Ha. Faszom. De azért teszek be, mert ha a basszus belökjük, akkor ne vagy örökjön. Vagy nekem az jó. Én legyen. Nem lökünk, nem mozog. Nem kalap. Segítségemet, azok nagy messziről érkeztek. Badacsonyból. Úgy. Megint innen. Szigetelünk körbe. Vagy mi az? Vastag ceruza. Jó járták kisfiak. Jó jártál? De jó volt felállni. Ott vannak a motárba. Hm? A motárba sem visz magam. Meg addig neked már egy áram. Ti felejtek. Sanyi. Napi, neked még áram alá, jó? Csak az izét teszem el. Fogd Mi van abban a fiúval te? Ilyettébe be kávézat? Ilyettébe. Életében Gyula? Megértem a kávét. Majd ezt összekötünk.
lehet, hogy Finomabban több. nyomva rendben. Jó lesz ez. Alulra. Billen. Kb. Meg tudod a... Elfelejtettem mondani az előző szintit, mikor idehozta a csávót, csináljam meg. Ugye zörgött csattogott belülről. 4-5-6 csavar foghattak. Aztán volt itt még kiló kenyerünk. Kivettem a belét. Szépen beleraktam, rátettem a kenyérpapírt. Összehúztam, ugye kívüljébe jött a gyerek. Fogta, nézte, ütötte, játszotta, nem zörgött. Az, mint hogy egy múlva megszállott a kenyér, zörgött, csattogott. Kopogott a kenyérben. Hát mondom, figyelj, de én honnan tudjam, mondom, én is így vettem. Így adom, ne? Ez neked. Ne tévedj. Ezt akkor így. Küldöm pálfára Dohányjál meg. a Kati néniéknek. Hó? Ebben a dohányt is ő. Mi lehet a... Vissza. Akkor itt van az a bácsi. Jó. Milyen bácsi? Gyere ide! A szintitől a cigarettáj. Mi szeretném azt elbasználni? Én nem vagyok. Ahol a kisebbet tegyél. Kisebb csavár, Ez hogy ne. volt itt, bazd meg. Embernek kutyalók lövöttek. Na? Mi a sáska? Ne raktam egy nagy kudelópókot. Kudelók. Egy nagy kudelópó. Jaj, Krisztián, nem kell ebben. Ó, lelőttem egy nagy kudelópókot. Úristen, mi ez? Itt egy kábel barátom, itt kimarad egy csavar. Amanda kijön. Nem. Itt valami el van mozdulván nagyon. Így adta ide. Mik ezek rajtam? Bocsás. Ölöd! Ezek a... Ne. Várj, majd én. Apa. Nézd meg! Van a levököd apádat. De hol? A karatekölyökből fogja... Nem lehet. Nincs olyan jó. Valamire